Sziasztok! Ebben a videóban a jó öreg 82-essel fogunk hengerezni, Gambridge-el. Na. És szépen napraforgót vetettünk egyébként. Szép lett. Szerintem. Szóval, ja. Ugye ez a Norren henger, de ez van egy aprító henger is, csak az napraforgó aratás után kell rá. Bocsánatot kérek, ha nem leszek kicsit beszédes, mert figyelek. És ez az első vlog videóm amúgy, szóval, ja. Ma is talán 3 óráig leszek, mert délután lesz szentségimádás, azt akkor haza kell érni időbe. Olyan. Éppen egész 6-ba megyünk. Szóval, ja. Szeretem a 82-es, mert könnyű azért kezelhetősége is. Új gumik vannak rajta elől. Hátul már régebben vannak új gumik. Például nem az ő gumia, de valami, de ráment amúgy, szóval jó. Baltó kicsit meg lett hosszabbítva. Ha mondjuk ez ma akkor ilyen volt talán, amikor megvettük. Szóval, ja. Még ez a nagy föld, ez tegnap lett bevetve. Szóval hát egy nap alatt ezzel nem leszünk meg, az biztos. De nem tudom, már következőleg már nem bírom levideózni, mert már itt se leszek. Nem jöhetek el, de nem baj. Mostanában azért nincsenek videók, mert nem igazán tudok vele foglalkozni, meg nincs is rá nagyon lehetőségem foglalkozni ezzel a videókkal. De most első vlog videó, miért ne? Apámnak a nyomába kell menjek. Szóval, ja. Hát, még nagyon nem is hengereztem igazából. Egy pár évvel ezelőtt kiskoromban még hengereztem. Csak nem egyedül.
Majd egy picit megállunk azért, mert meg kell picit pihenni majd. De sokáig nem állunk meg, mert hát haladni kell. Nem lehet itt állogatni. A kameraszeggel még nem vagyok kibékülve, de nem tudom. Azért, hogy a szar azért bocs. Az, hogy a szar az bocs. Tehát, ja. Amúgy a kamera az egy Eken 4K, nem tudom, hanyas. Pontosan nem tudom, hogy hanyas, de annyit tudok, hogy Eken 4K valamennyi. Elég jó meleg van itt, odakint meg szerintem már fúj a szél. Szóval, ja. Keréknyomot valamennyire azért lehet látni, de nem igazán. De figyelj, megy ez. Megy. Haladunk. Ez annyival előnyösebb ez a hengerezés, hogy nem kell megállogatni mindig a végén. Tankolni. Azért jobb hengerezni. Na majd mindjárt megfordulunk. Meg még ez a kamerához még jár fejpánt is, ami most éppen rajtam van, mert felveszem a videót. De na, haladunk. A földön annyi a baj, hogy elnyeli a nyomot nagyon, mert száraz. Ezt akkor alig lehet látni. Meg hát mondjuk tegnapról azért... Na.
napalm hozott ki ide a földre, szóval nincs nagy baj. Mert érted, lehet menni. Meg ez hengerezés az könnyű, na. Tervezek még több videót csinálni, csak hát, na. Majd ha lesz jogsim, lesz több videó is sokkal, mert már akkor itt leszek mindig, és akkor, na. Remélem a kamerának a tárhelye az így nem lesz megtelve, mert nem lesz valami jó. Időt kéne nézzek, az a helyzet. És nem tudom. Már csak egy pillanat. A 9 óra. Na, az jó. Ó, már a kabátomat elfelejtettem felakasztani. Ezt a csíkját így ebbe a sorba tartom, és így megkezelem, és így megyek. Ja. Nem egy nehéz egyébként, egyedül is lehet csinálni simán.
nincsen erre a kamerára alkalmazásom, és így nem igazán tudom, hogy mennyire jó a kameraszög, és na. Otthon beállítottam valahogy, meg most a traktorba is megnéztem, mielőtt felvételt elindítottam volna. Szóval leellenőriztem mindent, szerintem jó. Figyelj, szerintem jó. De ha nem, akkor ne kövezzetek meg. Nem akarom nyúzni a gépet, mert felmegy a mi az vízhőmérséklet, felforró. Lehet, hogy ott a végén ezt felakasztom a kabátom, mert ez idegesíti, de mindegy. Meg azért szeretem ezt a szakmát, mert szép azért a kilátás, hát ilyet mikor látsz? Itt, hogy a szabadon szívod a friss levegőt. Szép a kilátás is. Végén mit megállunk, azt akkor felakasztom a kabátomat. Mert érted, a traktorban meleg van a nap miatt, mert bejön. De odakint meg fúj a szél, meg hideg van. Ezért nem is akarok innen kiszállni, mert ilyen jó idő van. De azt sem tudom, hogy kinyissam el az ablakot, mert nem tudom, mennyire lenne jó ötlet, mert én itt majd megsülök, az se jó azért, az se jó, de inkább sülök meg, mint hogy fagyjak szét. Inkább sülök meg. De majd megnézzük, ha majd megálltam. Csak meg azért is nem akarom kinyitni az ablakot, mert bejön a por. Szóval visszapor lesz itt minden. A szélvédőt is az előbb videó előtt töröltem meg, azt már rettes. Nagyon porzik, de nem baj. Apám éppen vett 920.3-as MTZ-vel, mögötte a 6-soros SPC-vel. Régen ezzel is vetettünk, de na, nem tudom miért nem ezzel vettünk már, de valami biztos. Mert ezzel biztos hengerezve van, az azért. Ezt erre meg a henger kell. Meg már volt olyan, hogy már Zetor Krisztállal kellett vettünk már izéni, Zetorral kellett, na, hengerezni. Azt akkor izé volt. De nem baj, amúgy bajom nincs vele. Mindjárt megfordulunk, rámegyünk a nyomra. Befókuszálom azt a nyomot.
megállunk, mert... Na. Hú, gyerekek! Mit akartam még? Hú, nem tudom, mit akartam. Ja, kinyitni az ablakokat. Menjél már föl. Na. Na. Majd most. Mi esett le? Ja, kesztyű volt csak. Kamerázok a telefonnal is. Akkor anyád. Várjatok. Hát basszus, ma időt is kéne nézni. 4:10. Az jó amúgy. Az korrekt. Á, bejön a por, geci. Bejön a por. Be kell csuknom az ablakokat, bejön ez a szarom por. Csak akkor meg megsülök. Annyi a baj. Várjatok, a ventilátort akarok kapcsolni. Ami nem megy. Az jó. Akkor nem lesz ventilátor most. Nem baj. Majd amikor kell kinyitom az ablakot, jó van az. És por kinek át. Jó kis 82-es. Amúgy, fun fact, én kértem, hogy én hengerezzek, mert amúgy mámmal nem jöttem volna, mert hát nyilván, mivel 13 éves vagyok, azért még általánosba járok, 7-be, és hát tanulni kell, na. Azt nem mondom meg, hogy miből van házi, de na, van az a lényeg. Mi a tököm? Nylon zacskó, faszom volt az. Mindegy. Remélem nem telt be a kamerának a tárhelye. Várjatok, megnézem. Kicsit leveszlek titeket a fejemről. Hát még egy. Jó, hát azért 2 óra és 43 perc még van rajta. Szóval megpróbálok titeket visszarakni a fejemre. Nem fog menni, geci. Várjál. Megoldom, gyerekek, megoldom. Na, meg vagyunk. Elvileg jó a kameraszög most, hogy így felraktam vissza, de... Na. Olajnyomás víz, jó. Van az a mondás, hogy olajvíz legyen, a többi nem számít. Valóban így van, de üzemanyag az a másik, de ja. Például ez azért fontos,
víznek besül a izének, baja lesz, hengerfejtemítésnek, bár hogyha az se jó, hogyha meleg motorba hideg vizet raksz. Már szétcseszi a hengerfejet, azt onnantól bajok lesznek. Apukámnak meg a keresztapja, meg a John Deere-ral van. Mögötte egy magasítós MVP 6 és feles. Akkor így nyomatjuk. Itt ha buckolunk a 82-essel a hengerrel. Fődön. De majd ameddig jutunk, addig jutunk. Addig meg nem állunk. Találjam a sort. Na mindjárt megfordulunk, kiérünk, azt megfordulunk. Jó, és most megfordulunk gyorsan. Nem baj, hogy kiérte. Nyommal megvan. Szép. Na! Lehet ezzel menni. Szépen
oldalon megállok, azt akkor megnézem hogy mennyi töltöttség van ebben a kamerában, mert ez nem bírja ennyi ideig. Meg ez... ha valaki tudja, hogy kell róla leállítani ezt erről az ekenekről, hogy kell leállítani azt, hogy hogy kell leállítani hogy ne videókat csináljon, ne álljon meg, hanem egy videóban csinálja az egészet, de azt nem tudom, hogy kell, azt valaki segítsen már ki. Szóval megköszönném nagyon, hogyha itt a komment szekcióba beírna valaki. Nagyon örülnék. És hogy kéne kikapcsolni, ha egyáltalán ki lehet. De mindegy. Videóban is ilyen vágások lesznek, és ugyanott vagyok, akkor az azért lesz. Mert nyilván oda nem akarok, mert így akkor menne tovább. Nyilvánvalóan azt akkor de na, ilyen ez. Haladunk azért mert ez körülbelül akkor ez a henger, mint a SPC. Azt akkor nagyobb, mint az, nem nagyobb, az biztos. Ugyanakkor az SPC azért kell nyomába mennem, mert ugyanakkor érted, azt akkor ugyanannyit visz. És akkor így jó azért. Ez így már megy. Meg minden. Azért hengerezünk, mert bemosós, nem tudom mi, gyomírtó, vagy valami más, nem tudom. Szóval az lehet, hogy nem fogom tudni, de valami az biztos. Szóval, ja. Én nem úgy értem, hogy nem a traktor. Nem nehéz amúgy csinálni, de egész elfogadható. Amikor utas vagyok, amikor nem vezetem, könnyen elálmosodok. És akkor elszenderedek. De amikor itt vagyok a vezetőülésben, akkor mindig figyelek, és akkor ilyen. Mit akartam? Mert akkor figyelek, és akkor éber vagyok. Meg általában egyébként, amikor nem is videózok, akkor is szoktam beszélni, mert így oldom a stresszt. Amikor... mit akartam? Így oldom a stresszt, amikor egyedül vagyok, nincs kamera se, és csak úgy beszélek. Mert így halkan, nagyon stresszes vagyok, valamit szarul csinálok, vagy valami, azt akkor nagyon stresszes vagyok, azt akkor így oldom a stresszt ezzel, hogy beszélek. Most is ilyen vagyok amúgy, ezzel is én is oldom a stresszt. De,
a traktortól hangomat, de remélem jól lehet hallani. Szóval otthon leellenőrzöm, mert meg amúgy a 82-esről még talán nem is volt GoPro-s videó, GoPro fejkamerás videó. És akkor, na. De nem, na. Meg ezzel nem is nagyon tudtam úgy menni, hogy érted. Ezzel 52-es MTZ-vel mentem fejkamerával nézzétek meg azt is, ott van a profilomban, a csatornámon, ott van az is, amikor azt vezetem. Akkor nem vagyok egy beszédes valami, de na. Azt nem tudom, hogy hanyas fordulaton megyünk, de mert ugye szar az óra, nem működik valami, nem tudom miért. Itt a biztosíték is mindjárt kiesik, amit nem akarok azért, de jó. Nem esik az ki szerintem, ha eddig nem esett ki, nem fog. Jó tulajdonsága, hogy egy kicsit nem középen van a kormány, hanem kicsit jobbra. De amúgy megszokja az ember egy idő után, és nekem teljesen meg van szokva. Meg jó az a 82-es, ahogy jó hangja van. Volt rajta csőkifogó is, és én a csőkifogósokat nagyon bírom. Szóval nagyon bírom, és hát na. Ez a föld amúgy ez jó
adja át a felvétel annyira. Játékvideó is lesz egyébként. Farming szimulátor. Csak azt még nem tudom, hogy mennyire tudom megoldani. Nem tudom, hogy lesz. Az sem biztos, hogy lesz. Kétfajta gépezés van. Az egyik gépezés az, hogy a digitális. A digitális gépezés, a másik gépezés pedig az ez. Ez a gép. Ezt akkor így nyomatjuk, el vagyunk így egész nap. Azt akkor így lesz. A pulóverben is ma majdnem sülök. Lehet, amúgy le fogom venni ezt a pulóvert is. Majd egy picit megállok akkor. Leveszem a pulóvert, mely rohadás meleg van az MTZ-be. A nap az olyan hősugárzó, halljátok. Túl jó. Túl jól működik. De majd, ha haladtam egy picit, akkor visszajövök. Vagy minek vágni, nem kell. Annyit nem akarok vágni az énak. Inkább nem vágok. Ti, azt nézzétek át. Viszi a port a szél. Majd a végén megállok, mert leveszem a pulóvert, mert pokol van. Nagyon jó idő van, odakint meg lehet fagyni. Hát ezért is nem nyitom ki az ablakot, látjátok. Cseszi ide a port.